Jobbik Győrben is megkezdi az aláírás gyűjtéseket a Bérunió kezdeményezésünkhöz, a Bérunió polgári kezdeményezéshez, melynek célja a Kelet-Európa és Nyugat-Európai országok közötti bérkülönbségeknek a középtávon a drasztikus kiegyenlítése és egymáshoz való közelítése, hosszú távon pedig a teljes Bérunió megalkotása. Ahhoz, hogy ez a kezdeményezésünk sikeres legyen, ahhoz, hogy a magyarországi és a kelet-közép-európai régió bérei felzárkózhassanak a nyugat-európai bérekhez, ahhoz egy nagyon-nagyon hosszú utat kell bejárni. Ennek az első lépcsőfoka, hogy az elvi elgondolás, az elvi akarat megszülessen, és ezt indítottuk el ezzel a polgári kezdeményezéssel, amely akkor lesz sikeres, hogyha 7 országban, 7 Európai Uniós országban legalább 1 millió aláírás össze fog gyűlni. Most ehhez szeretnénk hozzátenni a győri több ezer aláírást is. Március 15-ig fogjuk gyűjteni mind országosan, mind pedig Győrben is az aláírásokat, és reményeink szerint csak Magyarországról össze fog gyűlni ez a szükséges 1 millió aláírás. Hogyha sikeres lesz ez az aláírásgyűjtő akció, és meg lesz az 1 millió aláírás 7 Európai Uniós országban, akkor az Európai Bizottság és az Európai Parlament elé fog kerülni ez az ügy, a kelet-európai bérek kérdése és az Európát szétfeszítő kelet-nyugati bérkülönbség. Hogyha 2018 után Magyarországon olyan politikai párt alakít kormányt, amelyiknek fontos a bérunió kérdése, hogyha Brüsszelben akarat mutatkozik ennek az uniót szétfeszítő bérkülönbség kérdésnek, bérunió kérdésnek a megoldása, hogyha a többi tagállam is hajlandóságot mutat ezen kérdés felvállalására, akkor elkezdődhet az a hosszú jogi, gazdasági és politikai folyamat, amelynek a végén megszülethet a bérunió. Tisztában vagyunk azzal, hogy közgazdaságtanilag ez egy rendkívül összetett kérdés és egy óriási közgazdasági kihívás, ami az unió előtt áll, de legalább ekkora kihívás volt az euró bevezetése vagy a közös piac is annak idején. Úgy gondoljuk, hogy az első lépés mindenképp az, hogy össze-európai szinten mondjuk ki azt, hogy ezek a bérkülönbségek, sokszor 4-5-szörös bérkülönbségek, amik az Európai Unión belül jelentkeznek, ezek károsak az unióra nézve, és az uniós állampolgárok jövőjét is veszélyeztetik, mint közös piacon, közös gazdasági közösségben élő állampolgárokért. Úgy gondoljuk, hogy Kelet-Európának káros a bérkülönbség, abból a szempontból káros a kelet-európai országban az óriási bérkülönbségek, hogy már most lehet látni, hogy ebből a régió több millió ember költözött nyugatra, gazdasági menekültként. Magyarországról több százezer esetenként, egyes becslések szerint a már 500 000 ember hagyta el az országot, a hazáját, gazdasági menekültként szerencsét próbálva Nyugat-Európában, pontosan a bérkülönbségek miatt. Ezt nem kell magyarázni, hogy a kelet-európai régió kiürül, akkor ez a kelet-európai régiónak a halálát jelenti, hogyha nincsenek fiatalok. Nyugat-Európában ugyanennyire fontos kell legyen a bérunió kérdése, és ezt egyes nyugat-európai pártok és politikusok már látják, sőt, hogy egy gyakorlati példát és győri példát említsek, az egyik legnagyobb német autóipari szakszervezet, autóipari munkavállalókat képviselő szakszervezet már Győrben és Kecskeméten nyitott irodát, hogy itt próbálja meg a magyarországi autóipari béreket felemelni, hogy a munkások ne vándorolj ki Németországba, és ezáltal ne nyomják le a német munkások bérét. Egy másik példa, ami nagyon-nagyon jól szemlélteti, hogy a nyugat-európai országoknak is rettentő káros ez a fajta bérkülönbség, ami most mutatkozik az Európai Unióban, a Brexit. A Brexit egyik legfőbb oka, az egyik legfőbb oka a kelet-európai bevándorlás volt. A nagy mértékű kelet-európai gazdasági menekültek megjelenése a brit piacgazdaságnál.